ez volt az első olyan ló, aminek kialakult a portája. Ez a középső új perc végén fejlődött ki, mivel hogy a testsúlyára a középső újra terhelődött. Lehet még látni a képen is, hogy két ilyen csökevény, portacsökevény az még mindig megfigyelt ennél a lónak. Megint tovább ugorva, már csak 6 millió évvel ezelőttre. Ez volt az első olyan ló, vadló, aminek már pata volt, teljesen kifejezett, ma ismert pata volt a lába végén, és nem voltak már csökevények sem. És akkor átérve a Csavaszkról, 1900, azért nem tudtuk egyébként a nemzetközi kutatók összefogtak, de a valamunkat tudtuk tudnak itt 10 éve keresztül. Többek között 1967-ben Miért van szükség arra, hogy a gyerekek ilyen foglalkozáson vegyenek részt? Hát egyrészt így nyílik a tudatuk, hogyha minél több mindent megismernek, minél nyíltabb látókörrel próbálnak a világra tekinteni. Ma mennyire helytálló az a véleményállítás, hogy lovas nemzet a magyar? Egyre inkább. Ha jól tudom, akkor egyre jobban kezd visszajönni a divatba ez a dolog. Egyre többen lovagolnak a gyerekek közül. És szerintem nagyon fontos, hogy megtartsuk ezt a korábbi hagyományunkat, hogy a lóhoz ilyen közeli dolgok kötnek minket. Itt a Hortobágy májékén milyen hagyományai vannak? Hát Mátai Ménesről, meg a többi lótartó egységről nem is beszélve. Nyilván a Hortobágy igazából itt a hatalmas egy puszta miatt, a ritkán lakott területek miatt elég jó ló túra útvonalakat lehet itt kijelölni, és illetve ez a ökoturizmus és a lovasturizmus összefonva, itt nagyon jó kis területeket lehet megfigyelni. Ezt egyébként össze is lehet vonni így a madarászat és egyéb természet megismerési tevékenységekkel. Milyen programokkal lehet a gyerekeket még inkább invitálni felé a téma felé? Hasonló előadásokkal, mint az előbb lehetett hallani, illetve természetbe vezetett túrákkal szerintem még jobban meg lehet őket szólítani. Tehát igazából ez az előadás is egy jó ugródeszka, de a következő meg az lenne, hogyha kivinnék őket mondjuk a terepre, és akkor szépen együtt madarázgatnánk és mutogatnánk nekik a madarakat, vagy akár a lovakat, ellátogatni a Mátai Ménesbe és egyéb ilyen érdekes területre. A súlya körülbelül 2500-300 kg körülbelül tehető. Általában ez a dolog egyébként hasonlított az ebben, csak más színezetű. Homokszínűek, világosabb vas oldalak próbáltam föltenni egy képet, lófej jobb oldalon, de lehet látni, hogy ilyen különleges közönség hallgatta az előadást. Igen, ez a fiatal általános iskolai 5. osztályos, ha jól tudom, korcsoport. Hát igazából nyilván teljesen máshogy kell magát az előadást is megszerkeszteni, hogy nekik is érdekessé tudjuk tenni ezt a dolgot, ugyanis mellőzni kell nyilván a tudományos kifejezéseket, illetve a komolyabb összefüggéseket, ezt nem kell különösebben taglalni nekik. Minél egyszerűbben, közérthetőbben és rövidebben előadni, ugyanis szerintem egy fél óránál tovább nem igen tudnak őket megülni nyugodtan. Mivel lehet még felhívni a figyelmüket? Kirándulásokkal, sétákkal, ilyen hasonló dolgokkal, illetve akár zártermi, télen zártermi foglalkozásokkal is, ahol például madarakat tudnak kiszínezni, mondjuk ez már kisebb, még fiatal korosztályra jellemző, vagy még fiatal korosztály lehet ezzel megfogni, hogyha például ilyen madár kontúrokat próbálnak úgy kiszínezni, és akkor később már ezt, mint kiszíneztek, hogy két ilyen rajzot, utána már természetben gond nélkül megismerik. Szerintem ez az egyik legjobb módja ennek. Melyek még azok a témák, amiket érdemes lenne velük megismertetni? Hú, hát szerintem végeláthatatlan ezen témáknak a listája, tehát itt a legfontosabb az, hogy ők is környezettudatosan próbálják majd később élni az életüket, illetve a fenntartó fejlődésnek a sémáját, azt magukról is értsék, tehát az, hogy úgy próbálják élni később az életüket, hogy az ő fiaik és unokáik is meg tudják tapasztalni a mostani természeti kincseket. Maga a lovas harc, a gyors mozgások is igazából a lóból fakadnak, az, hogy ütőképesebbek voltak igazából ezek a hadseregek. És természetesen, ahogy a mozgás a harcban jó, úgy jó a kereskedelemben is, úgyhogy maga a kereskedelmet is fel tudta lezíteni gyakorlatilag a lóval való bánás. És a kereskedelem pedig természetesen magába hozza a kultúrák találkozását, ami mindenképpen a fejlődést eredményezi. Viszont, amit visszatanulhatnánk megint igazából ezektől a keleti népektől, hozott egy ilyet is, hogy erősen toleránsok voltak, úgymond az egyéb kultúrák iránt. Nem akarták feltétlenül megváltoztatni a gondolkodásmódjukat, hanem elfogadták azt, és békén hagyták. Igen, hogy mondjam, nyitottabbak voltak igazából.
Mit vihetnek most haza erről az előadásról? Hát az nagyon jó kérdés, az attól függ, hogy mennyire figyeltek. De reméljük, hogy egy kicsit jobb, többet fognak majd tudni arról, hogy körülbelül, hogy ez a lovas dolog, ez hogy ékelődött be a magyar köztudatból, illetve a magyar történelemben. A kancákat a másik áramcsődől elteszi a korábbi áramcsődőtől, a méregnek általában ez a varja az apja. Pont ezért, hogy ők is ügyenek arra, hogy nehogy a beltenyésze kialakuljon. A három kancák között egyébként komoly hierarchia van, illetve igen, itt írtak a kicsikok elmennek, és az agregény, tehát a kis fiatal csődrőkből, akik elmennek a háromtől, velük egy ilyen agregény csoport alakulnak, itt szépen addig gyakorolják a későbbi vadlovas életet, hogy tehát egymással harcolgatnak, így játékosan, próbálják meg egymást megugrani is, és akkor amikor elérjük ezt a körülbelül 5 éves kort, amikor már izomzatilag is ügyességgel is elérték azt a szintet, akkor megpróbálnak elmenni egy akkori korábbi vadló csődő, három csődőtől a háromét. Mi az, amit egy ilyen előadás keretében át lehet adni nekik? Megpróbáljuk nem meghaladni a biológiai könyveknek a ismeretanyagát, ugyanis most nem az a lényeg, hogy leterheljük az ő agyukat azzal a különféle anatómiai részletességgel tárgyalt témákkal. Itt inkább az a lényeg, hogy kinyíljon egy kicsit az ő ismeretanyagok, és egy más kontextusban ismerjék meg például a lovat, mint lényt, és hogy mennyire fontos ez a ló a mi társadalmunknak. Ez itt a lényeg igazából, nem az, hogy komolyabban leterheljük őket.